Sziasztok, én Ákos vagyok, és bemutatom a Battlefront Star Wars első részét. Most a Galactic Empire-rá lesz, nekem ez a kedvencem. Már mutatom a kedvenc fegyveremet, az A280C-t, most ezzel fogok menni. És az lesz, most bemutatja, hogy kivel vagyok. A 280C az egy gépfegyver, nagyon jó gépfegyver, szerintem a legjobb fegyver. Most a ellenfelet várjuk, hogy honnan jönnek. És az a feladatunk, hogy a jókat kell most lelőni, mert mivel a gonoszokkal vagyunk, úgyhogy ez a feladatunk. Most várjuk őket. Innen fognak jönni először, ott a kis térképen mutatják. Meg is öltem őket. Ilyen tokeneket kell összegyűjteni, és akkor egy token 2 pontot ér. És össze kell így gyűjteni őket. Mert ha összegyűjtöd, akkor nyerünk. Mert ez a feladat. Most. Hogy ilyen pontokat kell összegyűjteni 100-at, és aki amelyik csapat hamarabb összegyűjt 100-at, az nyer. Most nem igazi emberekkel játszok, a következő részben mutatom, hogy lehet igazi emberekkel játszani. Az már ez egy kicsit keményebb fajta. És várunk. Várunk az ellenfélre. Most itt van alattunk, azt mutatja a térkép, és itt van mellettünk. Pont ugyanolyan fegyverrel lőttek minket, nem gond. És kitről kell indulni. Ott tartottunk, hogy keressünk most az ellenfelet. És most próbálom megszabadulni itt a jóktól, mert ugye gonoszokkal vagyunk. És beszaladok a bunkerba. Előttem az ellenfél főcuccát. És ilyen tokeneket kell összegyűjteni, amit mondtam. Jaj. És így le kell lőni. Ez egy csapattársam, hiszem ez ellenfél. És akinek hamarabb összegyűl, amit mondtam, akinek hamarabb összegyűl, az nyer 100 token. És itt az a lényeg, hogy ezt a pályát elfoglaljuk. Most a legnehezebben vagyok. Masteron, vagy nem is tudom, hogy kell mondani. Mondom konkrétan. Ahol látjátok, ott a sarokban ott van a térkép, amint említettem. Mi a gonoszokkal vagyunk, úgyhogy le kell lőnünk majd a jókat. De mi is csomót lőttünk le. Vissza kell menni a főhadiszállásra, legalábbis. Várjál, itt van egy gyémánt, összekezdeni. És hogy itt vannak ilyen mellékfeladatok, hogy mondjuk 5 gyémántot össze kell gyűjteni. Én ezeket utálom a legjobban, mert ezeket nem tudom megcsinálni. Egyébként. Most 6-tal vezetünk, csak ez már nagyon nehéz. Mert mondtam, hogy a legerősebbre állítottam direkt. És keressük az ellenfelet. De egyébként a kis térképen mutatja, hogy honnan jönnek. Mondjuk innen. Beteleportálódtak.
le kell googolnom, mert kevés életem vagy, ahogy látjátok. Inkább összeszedem. Na, ezért kellett volna válni, nem gond. És vissza kell menni a bunkerba itt. Ez hogy? Szóval ott tartottunk, hogy visszajöttünk a fő hadiszállásra. És üldözzük a jókat. Minden meg kell tennünk a hazáért. Majd írjátok meg kommentbe, hogy a következő videóimban rakjak be zenét, hogy milyen zenét szeretnétek, meg ilyesmiket. Nem turistának azt mondjuk volna. Szóval ott most kijöttem, és van ilyen szuper gépfegyverem, már beszálltam egy ilyen, szóval most inkább kiisztem. Bemegyek újra a bunkerbe, mert itt vannak tokenek, amit össze lesz venni. Az ellenfél vezet sokkal, de nem is gond, mert tényleg a legnehezebbre állítottam. És úgy majdnem lehetetlen ezt megcsinálni. Nem, legalábbis nagyon-nagyon nehéz. És rohangálok össze-vissza fel alá, és keressük az ellenfelet, és lettek. Vége. Hát még legalábbis még nincs vége, de én 5 pontot érek, ha meghalok, és ha összeszedik azt a pontot, akkor vége. No, veszettünk, de semmi gond. Következő részben igazi emberekkel fogunk játszani. Ha tetszett a videó, nyomjátok egy lájkot, vagy írjátok meg kommentbe, hogy milyen játékokat szeretnétek legközelebb.